Mindennek megvan az ideje, még a 12 jegynek is. Most ér véget az oroszlán év, hisz a Jupiter is egy-egyben tartózkodik. Aztán majd jön a szűz hónap, szűzév és így tovább. Léteznek azonban ennél nagyobb időszakok is, amelyeket egy jegy ural, ezek a világhónapok, vagy világkorok, vagy világérák. Minden asztrológia iránt érdeklődő hallotta már, hogy most a vízöntő kort írjuk, de hogy ez mit jelent, na erről szól a tanulmány. Hésziodosz ókori hellén parasztköltő szerint az emberiség először a boldog aranykorban élt, ezt követte az ezüstkor, majd egy harmadik, aztán a rézkor, végül a vaskor, ez volt az ő korszaka. A középkori keresztény hagyomány is ismeri a felosztást, itt Jézussal kezdődik a 6. kor. Az asztrológiai hagyomány is tud a korok felosztásáról, egy korszak nagyjából 2000 évig tart. Az oroszlánnal kezdődik, és most a vízöntőnél tartunk. Viszont a régészeti leletekből tudjuk, hogy az emberiség idősebb 12-13 ezer évnél, ha visszaszámoljuk, akkor kezdődött az oroszlánkor. Tehát 12 ezer év, vagy 40-60 ezer év. A megoldást a népmeséinkben találhatjuk, melyet a Biblia is alátámaszt. Valószínűleg az utolsó jégkorszak végén pusztított egy hatalmas árvíz, melynek az emberiség nagy része áldozatul esett. Pár száz vagy esetleg 1000 ember élhette túl, és innen kezdik el az időt újra számolni. A Biblia ezt vízözönnek említi, de erről tudnak olyan benszülöttek is, akik soha nem hallottak a Bibliáról. A népmesékben ez az óperenciás tenger, az előtte levő üveghegyek kifejezés pedig a jégkorszak. Tehát nagyjából akkor kezdődött el az idő újraszámolása az oroszlán korszakkal, és akkor nézzük meg, hogy mit jelent ez a világhónap vagy kor. Körülbelül 2000 évig tart egy ilyen kor. Egy nagyon fontos, hogy fordított sorrendben járják be ezek a világkorok az útjukat. Tehát az oroszlán után nem a szűz, hanem a rák kor következett. Minden kor 3 azonos elemű korszakra, vagy harmadra, vagy dekanátusra oszlik. Ugye az első az maga az adott kor, a második a következő azonos elemű csillagjegy, a harmadik pedig az maradék azonos elemű csillagjegy. De mivel, hogy itt fordítva történik a korszakoknak az elhelyezkedése, ezért az oroszlán korszak nem az oroszlán harmaddal kezdődött, hanem a kos harmaddal, utána következett a nyilas harmad, majd végül az oroszlán harmad. Nagyon fontos, hogy a korszellemmel azonos jegyű emberek vagy országok sorsa könnyebb, hisz ők olyan minőséget képviselnek, amilyen az adott korszak. Tehát nekik nem kell megerőltetni magukat, hogy korszerűek legyenek. Most a korszellemmel teljesen ellentétes jegyű emberek, országok is sikeresek, mégpedig azért, mert ugye tudjuk a harmadik tanulmányomból, hogy a szemközti csillagjegyek pontosan kiegészítik egymást. Tehát ami az egyikben túl sok van, az a másikból hiányzik. Ilyen jegyű, a korszellemmel teljesen ellentétes jegyű emberek vagy országok hiánycikket képviselnek, és ezért ők sikeresek szintén. És a harmadik legfontosabb szabály itt ezzel a sikerességgel kapcsolatban, hogy az adott korszak jegyére merőleges jegyekre káros. Tehát amelyik az adott korszakra 90 fokkal van, ugye 3-ra van a körben, azok a jegyekhez tartozó emberek, országok nem tudnak úgy kibontakozni, nem tudnak érvényesülni. Akkor nézzük meg, hogy jönnek ezek a korok. Ugye az oroszlán kor, vagy aranykor, azt még meg kell jegyeznem, hogy a oroszlán bolygója, vagy hát égitest nap, és a naphoz tartozó fém az arany. Tehát ezért hívták aranykornak, hogy pár száz év ide vagy oda, ilyen idő távolságokban már nem mérvadó. Ezt követte a rákkor, vagy ezüstkor. Itt valószínűsítik az asztrológusok, hogy matriarchális társadalom volt, ugye a rák az anyaságnak a jegye. A harmadik kor, Hésziodosz is harmadik kornak hív, tehát nem rézkornak még, ez volt az ikrek kora. Az ikrek kor végén már itt a Kárpát-medencében megjelenik egy agyagkorong, ilyen agyaglemezek. Azt mondják, hogy ez az emberiség első írásos emléke. Hát valószínűleg, hogy
első ránk maradt, a vízözön óta ránk maradt első írásos emlék. Van köze az ikreknek az íráshoz, ugye az ikrek bolygója a Merkur. Merkur az egyenlő az egyiptomi Tot istennel. Tot isten tanította meg írni és számolni az embereket. Tehát valószínűleg, hogy ebben a korszakban már az írás ismét a vízözöntől eltelt év ezredek a fejlődésnek indult, vagy most már az emberek fontosnak tartották, hogy leírják az életüket, vagy hát éppen a varázsigéket, vagy nem tudták még megfejteni, hogy mi volt ezen a korongon. Ugyanakkor megjelenik az ikrek korszak végén a budakalászi kocsi is. Ez ugye Budakalászon találtak egy ilyen leletben egy kocsi, egy gyerekjáték volt, lehetett, vagy valamilyen áldozati, tehát nem egy nagyméretű szállítóeszközt. A következő a Bika kora, ez Krisztus előtt nagyjából 4000-től 2000-ig tartott, ezt hívja úgy Hésziodosz, hogy rézkor. Ez azért érdekes, mert ez régészetileg is egybeesik a rézkorral, tehát az emberek között elterjedt a réz eszközök használata. Ebben a korszakban, hát ugye mi jellemző a bikára, a földművelés vagy a magántulajdon, nagyjából ezt tanulhatta meg az emberiség. Ugye azt sem tudjuk, hogy itt Eurázsiában hány millióan éltek, töredéke volt a mai lakosságnak, tehát valószínűleg, hogy a magántulajdon és a földművelésnek az elterjedése volt az, amit a Bika korszelleme hozott. Itt már azért érdemesebb megnézni a 3 korszakát is ennek a Bika kornak. A Bak korszakkal, vagy Bak harmaddal kezdődött. A Bakra jellemző a kőszerűség, a merevség. Ugye ekkor kezdték el Stonehenge-et is építeni, ekkor készültek Uruk falai, a Gilgames eposzban van ez az éjjel-nappal falakat épít kifejezés. Kőrészkornak hívják még a részkornak ezt az első szakaszát. A második szakasz az a szűz csillagjegy uralta. A szűz abban hasonlít a bikára, hogy szintén földműveléssel foglalkozik, mégpedig gabonatermesztéssel. Mezopotámiában árpát termesztettek. A sumer városállamok ekkor virágoztak. Ekkor történt egy jelentősebb államalapítás, a Skorpió király megalapítja az általunk ismert Egyiptomot. Tehát biztos vagyok benne, hogy azt már több ezer évvel azelőtt lakták a Nílus völgyét, de amit mi Egyiptomnak ismerünk a történelem könyvekből, azt ekkor alapítják meg. Következő korszakban, ugye a Bika kornak a végén, a Bika harmadában, ekkor még mindig virágzanak a sumer városállamok, és ekkor virágzik Egyiptom is. Ugye egyiptomi óbirodalom. Ekkor épülnek állítólag a piramisok. Még egy jelentős korszerű állam éli a virágzását, ez pedig Kréta. Ugye Kréta is hát Bika állam, ugye Minotaurus a mondabeli hősük. Egyiptom itt azért virágzik, mert pont ellentétes dolgokat képvisel, mint a korszellem, tehát hiányzik. Ugye Skorpió ország Egyiptom. Nagyon fontos még a Bika korszakban, hogy megjelenik a pénz, mégpedig kezdetleges rézlapok formájában. Tehát az volt az akkori pénz, rézlapokkal fizettek az emberek. Azonban vége lett a Bika korszaknak Krisztus előtt 2000 környékén, és jött a Koskor. A Koskor a Nyilas harmaddal indul, és a Nyilas, ez a magyarok csillagjegye is, bolygója a Jupiter. A Jupiternek a fémje az ón. Na most, hogyha az ónt a rézhez hozzáadjuk, abból lesz a bronz. Tehát a 2000 környékétől virágzik föl igazából a bronzkor, tehát ez egy korszerű fém volt. Itt már nem rézlapokkal, hanem bronzlapokkal, meg ilyen bronz súlyokkal, de szépen méretre volt szabva, fizettek az emberek. Ami még nagyon fontos nekünk, hogy a Kárpát-medencében egy népességrobbanás történt a bronzkorban, tehát Krisztus előtt 2000 környékén. Akkora volt a népesség, hogy ki kellett vándorolni az embereknek. Tehát egy népességrobbanás, és nem csak népességrobbanás zajlódott le, hanem egy kevésbé pozitív robbanás is. Téra szigetén, ez a Krétától északra van egy görög sziget, az teljesen eltűnt, vulkánkitörés elpusztította. Nem csak a szigetet, hanem a környéken csökkentek a termésátlagok. Emiatt pusztult
Kréta is, illetve hát Egyiptom is megérezte, de az egész Mediterránum. Ez okozta az égei vándorlást, tehát a Mediterránumban kihaló félben lévő vagy csökkenő népesség mellé Ázsiából újabb népek érkeztek több hullában, ugye például a görögök is ekkor jöttek a mai helyükre, valószínűleg a Kaukázus környékéről. Egyiptomban nekünk valószínűleg, hogy rokonaink, a hüksoszok áramolnak be, ők a lovat és a bronzot, illetve egy nyilas harcmodort ismertették meg az egyiptomiakkal. Ugyanebben a bronzkorban, tehát a nyilas harmadban, nem mondom, hogy a Kárpát-medencéből kivándorló emberek a mai Kína területén, és nem az ujgur területen, tehát Közép-Kínában óriási piramisokat építenek, ugye Szián városa környékén, ez nagyobb volt, mint a Keops piramis. Véget ért azonban ez a korszak is, és jött 1350 környékén a Koskornak az oroszlán harmada. Echnaton fáraó, Amenhotep volt az eredeti neve, tudta, hogy ez a kor már káros Egyiptomra, ugyanis Egyiptom skorpiójegy. 1 mérleg, 2 szűz, 3 oroszlán. Tehát 3-ra van derékszöget zár be a korszak szellemével, és mivel hogy ő a népért felelősséget érzett, úgy gondolta, hogy megmenti Egyiptomot a pusztulástól az oroszlán korszakban, és Ámon Isten, ugye Ámon a skorpiónak a másik neve, Ámon Isten tisztelete helyett bevezeti a nap tiszteletét, ugye a nap az oroszlán bolygója. Tehát áttéríti egy népet egy teljesen idegen kultusz felé. Tehát Echnaton ezért akarta, hogy korszerű legyen Egyiptom, és ne pusztuljon el ebben a korszakban. Ideiglenesen ez sikerült is, azonban halála után az Ámon papság visszavette a hatalmat, és Echnatonnak a napkultuszát eltörölte. A krétai kultúra, ugye Bika kultúrának vége is lett, az előző korszakban, ugye nyilas korszakban még csak elkezdett hanyatlani, ebben a korszakban már vége is lett. A sumer városállamok ugye nem tudni, hogy Bika vagy Szűz csillagjegybe tartoztak, de hát ugye az életmódjukat tekintve e kettő közül valamelyikbe, szépen elbuknak a nyilas és az oroszlán korszakban. Megérzi egyébként a nyilas jegyű népek is, hogy ez már nem az ő korszakuk, és erre a legjobb példa Trója pusztulása, nagyjából 1200 körül történt. Trója nyilas jegyű város, ló a szent állatok, ugye nyilas Apollón védte, elfoglalták az akály törzsek. Tehát már nem tudott Trója virágozni. Ugye egy francia történetíró leírja, hogy Trója pusztulása után a város lakók visszamenekültek a Kárpát-medencébe, majd onnan egy részük tovább vándorolt a mai Franciaország területére, és megalapított Párizs és Troyes, tehát Trója városát. Mi jellemző az oroszlánra? Fényűzés, uralkodás, pompa. A korszakban fontossá is vált ez a birodalmak kora. Asszíria, Babilon, meg új babiloni birodalom, majd végül Perzsia fogja az egész keletet uralni. Ebben a korszakban jelenik meg, amit mi már pénznek nevezünk, tehát a korong alakú aranypénz. Nem rézlap, nem bronzlap, hanem korong alakú aranypénz. Oroszlánnak a nap a bolygójának pedig az arany a fémje. Van még egy közelebbi nép is, amelyik virágzik, ez pedig Észak-Itáliában az etruszk. Álljunk meg egy szóra, az etruszkok nem bízzák a véletlenre. 3 jegyből gyúrják össze a totemállatokat, a kiméra. Oroszlán, akkor a farka az kígyó, ugye ez a skorpió, és ott egy ilyen bakszarvakat is látunk, tehát a bak csillagjegy. 3 csillagjegy uralja, vagy hát segíti az etruszk szövetséget, aztán majd látjuk, hogy mi lesz a vége. Oroszlánnal szemben lévő csillagjegy a vízöntő. A vízöntő, hát ebben a korszakban a föníciaiak, tehát a punok képviselik ezt. Ők a hajós kereskedő nép, később a hollandok meg a portugálok lesznek hasonló jegyben. Fönícia is ekkor virágzik, és Egyiptomban egy érdekes jelenség játszódik le, megjelenik a képzőművészet. Ugye oroszlán a pompa, ragyogás, mert a képzőművészeteknek a csillagjegye is, tehát ekkor éri virágkorát az egyiptomi képzőművészet. Nem tart egyébként ez sokáig, ugyanis előbb Asszíria meghódítja Egyiptomot, majd később pedig Perzsia, tehát a 2 orosz
oroszlán állam meghódítja és a birodalmának a részévé teszi Egyiptomot. Perzsiánál tartunk, legyőzhetetlen oroszlán állam. Dárius kincse gyűjti az aranyat, ugye Mídász király legendája is ekkor keletkezett, arany jön be, és úgy dönt, hogy elfoglalja Hellaszt. Nagyjából azonban 520 környékén véget ér az Koskornak az oroszlán harmada, és indul a Koskor Kos harmada, és eddigre már a vas kiszorítja a bronzot teljesen, Kos bolygója a Mars fémje a vas. 510-ben már Rómából is elűzik az etruszk uralkodót. Tehát itt már látszódik, hogy az oroszlán korszaknak vége van, Kos jegyű római város, majd később birodalom elindul a fölemelkedés útján. Aténban ugyanebben az évben is elkergetik a diktátort, aki egyeduralmat akar bevezetni, hát ugye megint egy ilyen oroszlán tulajdonság ez az egyeduralkodás. Majd pár évtized, és a hatalmas perzsa birodalom nem tudja elfoglalni Hellaszt, a görög-perzsa háborúk alkalmával. Tehát már az energia, az erő átkerült a Kos jegyű hellénekhez. Aztán nem csak, hogy nem tudják elfoglalni a perzsák Hellaszt, lesz ennél még számukra rosszabb is, amikor a hellének a makedónokkal karöltve elfoglalják Perzsiát, és az egész óriási birodalmat, amit eddig összeraktak, hellenizálják. Kos jegyű kultúrát terjesztenek el. Majd később Róma, szintén Kos jegyű város, felemelkedik, gyakorlatilag majdnem teljesen elfoglalja Nagy Sándornak a birodalmát, ez lesz a római birodalom. Itt rómaiak Kos korszak végére eléggé a Mars csillagjegy oltárán áldozva, azzal szórakoztak, hogy gladiátorokat, tehát embereket egymás ellen vívattak meg élethalál mérkőzésre. Ez már a marsi erőknek a túlcsordulása, amit itt láthatunk a gladiátor játékok alkalmával. Meg kell jegyezni, van egy szemközti párja is, ugye a mérleg csillagjegy a Kosnak. Mérleg jegyű az ókorban, meg most is Kína. Ekkor egyesíti először Qin Shi Huang Ti Kínát, ugye ő az agyaghadsereges uralkodó, akit annál ismerünk, illetve elindul Krisztus előtt 100 környékén az úgynevezett római optimum. Ez a római optimum azt jelenti, hogy Európának az éghajlata köszönhetően Atlanti óceán erős áramlatának északon melegebb, délen meg csapadékosabb. És ugyanez a meleg csapadékos időjárás, ez szépen a nyugati szelekkel megy Ázsia belseje felé, és például a római optimum alatt olyan meleg van itt a Kárpát-medencében, mint olyan meleg volt a Kárpát-medencében akkor, mint most Rómában. Ennek köszönhetően, hogy a mai Dánia meg Németország területén élő germánok elszaporodnak. Tehát ugye a germánok mérlegjegyűek a sárkányos hajóik miatt. Tehát a Kos korban nem csak Róma tud kiteljesedni, hanem északon a germánok is túlszaporodnak. Annyira erős a római birodalom, hogy elfoglal a Kárpát-medencéből is ugye Dunántúlt és a Erdély területeket, ugye akkor szkíták éltek itt a Kárpát-medencében, még az Alföldet, bár nem tudja elfoglalni, a szkítáknak egyik ága, a jászok vagy jazigok élnek itt a Dunatisza közén, nem tudja elfoglalni, de szövetségre kényszeríti, ugye először még rabolják a jászok a római tartományokat, majd később szövetségesévé lesznek Rómának. Ugyanakkor egy szkíta csoport, és ez már Krisztus után történik, elmenekül a mai Skócia területére. Tehát a skótok így félig meddig rokonaink is, ugyanis ők a Kárpát-medencéből elmenekült szkíták. A Kos káros, ugyanis 3 jegyre van a Bak csillagjegytől. A Bak csillagjegyet akkor csak a zsidók képviselték. Ők azok, akik teljesen utálták a rómaiakat, erről még humoros alkotások is születtek, és ez a Bak jegyű zsidóknak ez a Kos korszak egy igazi vészkorszak volt. Olyannyira, hogy a végén még a rómaiak lerombolják a zsinagógájukat is, majd szétszóródnak a zsidók diaszpórákba. Koskornak is vége 140 környékén, akkor éri el a római birodalom, akkor a legnagyobb a Kos korszak, vagy legerősebb a Kos korszak, akkor éri el a római birodalom a legnagyobb kiterjedését. Utána már fallal kell védeni, meg nem tud már tovább terjeszkedni. Tehát 140-ben ér véget a Kos kor, és utána indul egy újabb, a halakkor. Halakkor előszele az mondja magán Jézussal kezdődött, hogy Jézusnak is egy hala jelképe. A halakkor a skorpió
korszakkal kezdődik. Ez a népvándorlás korszaka. Ebben kezdődik a kereszténység felívelése. Ilyen gnosztikus iratokból tudjuk, hogy hát bizony olyan dolgok történtek ekkor, ami hát egy mai mondjuk materialista ember, hát finoman fogalmazva is nem hisz el. Tehát mondjuk ki nyugodtan, hogy ez a boszorkányok kora, ez a skorpió korszak. Boszorkányok, most hogyha így az etimológiát nézzük, magyar szó, ugye bosz, ez egy török ige, azt jelenti, hogy nyom. Ugye magyarban is hasonló jelentése van. Képesek voltak arra, legalábbis a néphagyomány szerint, hogy ezek a boszorkánynők testükből kilépve szellemi úton egy férfire ráüljenek, és ugye most a skorpiónál tartunk, tehát itt nyilvánvaló szexualitás van. Ezt hívták úgy, hogy lidérc nyomás. Boszorkány, tehát magyarul baszókának lehetne fordítani. Fontosabb, vagy a magyarok számára fontosabb dolgok is történnek, és itt ugye tudjuk, hogy halakkor ez már így a magyarok számára ellenséges. A legelső ilyen csapás az a római optimumnak a vége, tehát ennek a meleg és csapadékos korszaknak a vége 300 környékén. Ez pedig azt jelenti, hogy azok a csapadékkal teli légtömegek, amelyek itt Európából mentek Belső-Ázsia felé, leállnak. Észak-Európa hidegebb lesz, Dél-Európa szárazabb, Ázsia pedig hidegebb és szárazabbá is válik. És az eddig Közép-Ázsiában annyira virágzó szkíta népesség, vagy akkor inkább hun népesség, egyszerűen azt tapasztalta évről évre, hogy hidegebb van és kevesebb a termés. Mit lehet tenni? Vagy megpróbálnak alkalmazkodni és földművelésről áttérnek az állattenyésztésre, ugye ez a nomadizmus, el is történt részben, vagy pedig eljönnek egyszerűen onnan. Északra nem mehetnek, mert arra még hidegebb van, mennek tehát egyrészt keletre. A keletre kivándorló hunok átmennek egy szigetre, és ott megalapítják az általunk is ismert japán császárságot, egyetlen távol-keleti nép, ahol több ásvércsoportú van, mint Bés. A másik fele a hunoknak délfelé menekül, India, mai Pakisztán területére, ott például hunzák néven még ma is élnek. De Indiában is még vannak olyan területek, ahol simán magyar szavakat használnak, persze már megérteni nagyon nehezen lehet őket. Az egyik fele, a másik fele Indiába megy, a harmadik, aki minket érdekel, az pedig nyugat fele indul el. Ők elérik a Kárpát-medencét, hunok ebben a korszakban magasabb szellemi szinten álltak, mint az európaiak, mint az európai szkítáknál is. Európában nem volt skorpió nép, vagy skorpió hatalom. Ugye nyilván a szemközti lévő bika csillagjegyű népek azért fölvirágoztak, például írek, elfoglalták a mai Anglia területét is. Illetve átkerült a római birodalomnak a központja, a gazdasági súlypontja Észak-Itáliába, ugye Bika területére. Konkrétan Milánó volt a legnagyobb ilyen város, ilyen Milánó, Majland, Májusváros, vagy Májusföld, ez szintén a Bikához köthető. A Gupta birodalom alatt India fénykorát élte, tehát ugye a skorpiókorban a bika, az ellentétes is fölvirágzik, illetve Mexikó területén a maják ekkor virágoztak, ugye ők a tollaskígyót tisztelték, tehát skorpiójegyűek voltak. A skorpiónak a szexualitás mellett van még egy jellemzője, vagy egy sajátja, ez pedig a halál. Ekkor Európát megismertették a halállal, mégpedig annak egy egész korai változatával. Attila után, de Árpádék előtt megjelent Európában, valószínűleg délfelől jött be a Pest is. Nem teljes Európát, de a Kárpát-Balkán térségét, nem mondom, hogy megfelezte, mert még annál is nagyobb pusztításokat végzett. Justinianuszi Pestisnek hívják. Nyilván nem csak Bizáncban, hanem itt a Balkán és a Kárpát-medencében is óriási veszteséget okozott. Elsősorban nyilván a római városokat pusztította el. Az a városhálózat, amit volt Pannóniában, az ekkor megsemmisült. Például itt van Gorzium városa. Gorzium egy 40 000-es város lehetett, de teljesen elnéptelenedett. Nyilvánvaló, hogy nem egy hullámban volt ez a Pest is, és amikor az itt élő, ugye itt a Kárpát-medencében a népesség fogyása miatt északról kellett jönniük népeknek, és ugye ekkor kezdett kialakulni a mai magyarság is, ugye északról lejöttek a szkíták. Akkor éppen nem is szkítáknak, hanem szarmatáknak hívják magukat.
jöttek befelé, nyilván maradtak is kint, jöttek velük a szlávok, de ők akkor még a magyarok még csak tótoknak hívták őket, tehát a tótok jöttek a szarmatákkal együtt. Itt voltak a Kárpát-medencében némi római maradvány, az itt élő szkíták, akiket éppen jazigoknak vagy jászoknak hívtak, majd a végén, 900 környékén bejönnek Árpádék is. Na most ugye Árpádék fölmenői már egyszer vagy bejöttek, most nem tudom, hogy a pestis elől, vagy pedig a szláv népek elől menekültek ki, szerintem az előbbi elől. Tehát Attila leszármazottai visszajönnek a pusztáról bejött hun népekkel, és ő belőlük lesz a magyarságnak a nemessége. Hunok, mivel hogy magasabb szinten voltak szellemileg, ők alkották a magyarságnak a nemességét. Jellemzően, ugye a Skorpió korszakot írjuk, Gorziumot nem építették újra, vagy nem népesítették be újra. Tehát ott volt egy 40 000-es szellemváros épületekkel, de körülötte meg 10 kilométeres körzetben kis egy-két jurtás falvak némi gabonatározóval. Véget ér a Skorpió harmad is, és elindul a Rák harmada. Rák harmad, ez már egyébként lehet, hogy előtte is, de ebben a korszakban virágzik egy rák csillagjegyhez köthető vallás, ez az iszlám. Ugye a hold tisztelete miatt a rák bolygója a hold. Fontossá válik a szemközti csillagjegy is, ugye ez a Bak. Ebben az időben Baknak a bolygója, a Saturnus, ez a Kronosz, már egy óriási időhamisítás volt, és azt most nem is akarom nagyon itten kibogozni. A Saturnusra, Bak csillagjegyre jellemző a kőszerűség, ugye Stonehenge-nél ezt már megfigyeltük, és ebben az időben a rák ellen a legnagyobb védelem volt a kővár. Tehát ebben az időben építették a várakat. Például Árpádék is egy óriási várnak tekintették a Kárpát-medencét. A Kárpátok vonulatai meg attól egy-két napi járóföldre nem is telepítettek embereket. Fölvirágzik a zsidó vallás is, oly módon, hogy egy különleges helyzetet kapnak Európában. Ők azok az emberek, akik a pénzzel foglalkozhatnak, ők adnak kamatra, mégpedig évente 104%-os kamatra hitelt az embereknek, ugye általában uralkodóknak, főnemeseknek. Ugye ez a 104%-os kamat, ez hát most is nagyon jó, akkor is jónak számított. Ők a városok egy speciális elzárt részében, a gettókban laktak, és rájuk nem vonatkoztak a keresztényeket kordában tartó törvények. Most amíg meg lehetne kérdezni, hogy hát hogy lehet ilyen zsidó családba bekerülni, hát ott nem is nagyon kell dolgozni, kényelmes is az élet, sehogy nem lehetett bekerülni, oda születni kellett, ugyanis a törvények tiltották kereszténynek és zsidónak a házasságát. Nem véletlen, hogy 1222-ben az aranybullának az egyik pontja kimondja, hogy az országunk nemesei, meg vámszedők, izmaeliták és zsidók ne lehessenek. Izmaeliták muszlimok voltak, tehát muszlim vallás nevezték így. Tehát ez már azért árnyalja a középkornak a keresztény vezetésbe vetett hitünket vagy képünket, hogy itt bizony a zsidók és a muszlimok különleges jogokkal, tehát a rák és a bak népek különleges jogokat bírtak a középkori Európában. 1291-ben egy kis elzárt hegyek között, tehát a kövek között és elzárt ország, Svájc is hát létrejön, a bak felvirágzásának lehetünk tanulni. Van még egy baknép, illetve volt még egy baknép, amelyik a mai Albánia területéről nyomult be Havasalföldre, ők az uláhok, vagy oláhok, ők szépen kecskepásztorkodással foglalkoztak, tehát ugye a bakra jellemző ez a mondjuk a kevésből megél, most nem akarok igénytelenséget mondani, és ez a kecskepásztor nép előbb-utóbb átvette a vezetést a Havasalföldön. Ugye a Havasalföldön is kunok éltek, aztán később csak a nemességet alkották kunok, majd szépen évszázadok alatt eluláhosodott, vagy hát ugye mondjuk, hogy elrománosodott a Havasalföld. Ugye ebben a korszakban már a boszorkányokat írtják, mégpedig tűzzel, vassal, de inkább tűzzel, tehát mágián megégetik a boszorkányokat. Az oszmán birodalom, ugye rákjegyű, tehát iszlám vallású oszmán birodalom is elkezdi világhódító útját
Európa felé is. Itt vannak a Balkán közepén Kos jegyű szerbek. Mit lehet tenni? Ugye ők tudják, tehát nagyjából az ő papságuk is tisztában van ezekkel az összefüggésekkel, hogy jönnek a világkorszakok, világhónapok egymás után. Mit tesznek? Tudják, hogy a rák a Kosra káros. Ezért fölajánlják az oszmán uralkodóknak, hogy ők, mint harcias ugye Kos nép, segítik az oszmán birodalmat, cserébe nekik nem kell áttérniük az iszlám hitre. Ezért van az, hogy amikor a mai Törökország területéről jött egy hódító sereg áprilisban, majd októberben a szépen hazament, a maradék fél évben ezek a szerb katonák védték meg az oszmán birodalmat. Tehát ők alkották a várkatonaságot. Jobban, mert hozzá voltak szokva ehhez a hidegebb éghajlat. 1200, 1300, 1500-as években a mainál hidegebb volt. Így élték túl a Kos jegyű szerbek az számukra ellenséges korszakot. Van még egy rokonnép, besenyők, akik bejöttek már az úgynevezett kereszténység fölvétele után a Kárpát-medencébe, csak ők nem akarták fölvenni ezt a fajta kereszténységet, hogy szkíta keresztények voltak, ezt úgy mondják, hogy mindjárt mondom, bogumil eretnekek, ez a szakkifejezés rá, és ezek a szkíta keresztények az egyház üldözése elől elmenekültek a Szávától délre eső hegyekbe. Ők lettek a bosnyák. Ezeket a szkíta keresztényeket üldözte mind a keleti, mint a nyugati egyház. És kapóra jött nekik az iszlám vallás, az oszmán birodalom terjeszkedése, és azért, hogy ne üldözzék őket tovább, fölvették az iszlám vallást. Így rákosodtak el bosnyák testvéreink. Mi a helyzet Bizánccal? Bizánc, mint a kelet-római császárság, vagy a Kos jegyű, a bizánci papok és érzékelik, hogy hát ez bizony nem az ő korszakuk, ez rájuk nagyon káros, főleg azért, mert 1453-ban az iszlám, tehát a rák elfoglalja Konstantinápolyt is. Azonban a papság elmenekül a császárnővel együtt, koronázási ékszerekkel, meg nyilván egy csomó arannyal, meg, de ami a legfontosabb, a tudással együtt. El kell neki menekülni, de hát hova meneküljön? Nyilván, hogy a perifériára kell neki menni, egy olyan helyre, ahova nem ér el az oszmán birodalomnak a keze. Ez pedig Moszkva. Tehát Moszkva elég északon van ahhoz, hogy ide hadjáratokat tudjon indítani az oszmán uralkodó, ezért szépen elmenekülnek, ugye Zoé császárnőjék a papokkal együtt, hát megalapítják a harmadik Rómát. Moszkva a harmadik Róma, viszik a Kos címert, tehát a kétfejű sasos címert, befestik vörösre, ugye Kos színére az épülő palota együttest, ugye ez a vörös tér, így a római koronázási ékszerek így kerülnek Moszkvába. Az ottani fejedelem is fölveszi a Cézár szót, vagy Cézár címet, csak ugye ott oroszosan cárnak mondják. A végén azért nyugati Rómát is eléri a sorsa, megjelenik a reformáció, és ezt már nem tudja legyőzni, nem tudja Lutheréket elégetni mágián, mint az összes többi eretneket. Ugye a végén már a legerősebb a rák hatás, legrosszabb a kosoknak, még a földrajzi felfedezések, ugye a Bak jegyhez köthető a földrajz, még megindulnak a földrajzi felfedezések is 1600-ig. 1600 környékén azonban átvált a rák korszak, és most már a halak korszaknak a halak harmada lesz. Erről szól egy mese, ez pedig a kiskakas gyémántfélkrajcár. Ugye kakas, tehát a halaknak a keleti megfelelője, uralja ezt a korszakot, ugye ez a gyémántfélkrajcár. Igen ám, de ideiglenesen elveszi tőle a török császár, azaz az oszmán uralkodó, azaz a rák csillagjegy. Majd ebben az mesében a végén már visszakéri a kiskakas, a gyémántfélkrajcárt, hogy most már add nekem vissza, odaadtam neked, igen, te uraltad, most akkor már jöjjön vissza hozzám. Megjelenik a 4 elem, ugye a tűz, a víz, a föld ugye az arany, és a levegőt pedig a méhek képviseli. Elindul a halakkor, halak harmada. Irodalmilag ez úgy jön le, hogy kivész a versekből a zene. Balassi még a rák harmadban írta a verseket, és akkor még énekelték. Ugye a rákhoz kapcsolódik a zene is, ez már elvész. Ugye lesz majd ennél rosszabb, mikor az egész irodalom elvész, de erre nem menjünk ennyire előre. Beindul, túlélt egy ellenséges korszakot Róma,
beindul az ellenreformáció. Tehát Róma kezd magára találni. Már a halak harmadban. Ugye Rómával együtt a Habsburg, a kétfejű sasosok is megerősödnek. Ugyanakkor a kálvinizmus továbbra is erős, református templomnak a tetején ugye általában kakas van, a reformátusok autóján pedig hal. Persze nem azért, mert korszerűnek akarnának látszani, hanem ez pusztán ilyen véletlen hozza. Igen, ezt elhisszük. Ekkor indul meg a francia hegemónia Európában is. Tehát ugye a halak népe, tehát a francia halak népe, ezt még a galloktól örökölték, akinek kakas a totemállatuk, és ez már egy olyan korszak, amit hát a magyarok számára igencsak veszélyes, nyilasjegyű magyarok számára veszélyes. 1700-as évek környékén egy csomó magyar el is megy, egy pár táltos el is vándorol, vagy elmenekül az angol gyarmatokra, majd később ők fogják, vagy az ő leszármazottaik fogják megalapítani az Egyesült Államokat. Tehát ez a magyarok számára már a legellenségesebb korszak. Ezt egyébként a szakrális királyaink, mind Szent István, mind Hunyadi Mátyás is tudta. Ugye Szent István nem véletlen ajánlotta föl, és ez még akkor egy korszakkal előbb volt, de ő már látta, hogy nagyjából mi lesz az irány. Nem véletlen ajánlotta föl, tehát Szűz Máriának az országot. Ugye a halak korszakban kell valami erős védőszent Magyarországra, és ez nyilvánvaló, hogy hát valamiféle szűz személyiség lehet. Ugye azt mondanom sem kell, hogy azért a szűz a sokkal erősebb, mint a halak. Tehát a halak a leggyengébb csillagjegy, azért a szűz az elég szívós. Tehát egy medvével ábrázolják. Tehát ezért ajánlotta föl Szent István is Szűz Máriának az országot, Hunyadi Mátyás pedig a pénzre, az aranyforintra verte rá Máriának a képét, vagy verette Máriának a képét, ezért is hívják Máriásnak. A szűz hatalom nagyon megerősödik, Poroszország. Poroszország jelképe mindennek, ami racionális, ami szögletes, ami merev, ami kocka, ami hatékony, ez a jó szó rájuk, hogy hatékony. Uniformizálnak mindenkire, egyforma ruhát tesznek rá, ilyenek ezek a porosz uralkodók, és egyre inkább megerősödik Poroszország is ebben a halak korszakban, illetve a poroszokkal maga az ipar. Később a halak előre haladtával déli franciák, hogy alapvetően oroszlány egybe tartoznának. Egyszerűen, a francia forradalom is ehhez hozzájárult, elfranciásod. Tehát az occitán nyelvjárás kivész, de azt láthatjuk, hogy ők nem erőltették meg magukat, hogy sikereket érjenek el. Tehát ez a halak korszaknak, ez egy világkorszaknak a sajátja, hogy az ahhoz tartozó népeknek nagyon könnyű. A franciák ezért kaptak meg nem érdemelt sikereket. Poroszok legalább megdolgoztak. Azon kívül, hogy Napóleon fél Európát meghódítja, szereznek a franciák ebben a korszakban egy európai gyarmatot, ez pedig Románia. Tehát a románok is tudnak nagyon helyezkedni, Bak csillagjeggyel kezdik a rák korszakba, tehát sikeresek. Utána magukat már románnak kezdik el nevezni, a román jelentése római, Triához hasonlóan a kos sikerekből részesüljenek. Majd 1870 környékén bekerül a két delfin a címerükbe, már nyíltan a halak csillagjegynek a segítségét kéri. Tudják, hogy most ez a korszerű, és hát be is jön nekik, szép Magyarország nagy részét el tudják majd foglalni, ezt a francia segítséggel. Ugyanakkor a szűz csillagjegyre jellemző a racionalitáson meg az iparon kívül a gabonatermesztés is, és Magyarországon főleg az 1800-as évek második felétől egyre inkább átveszi a mezőgazdaságnak a fő irányát a gabonatermesztés, itt éppen a búza. Olyannyira, hogy 1900-as években, a pártállami időkben kétszer is gabonakalász kerül a magyar címerbe. És az Árpád-sávot, mint a Jupiternek a jelképét száműzik is a magyar címerből. Trianont mondanom sem kell, nagyon fontos a szocialista eszme. A szűz egyik jellemzője az egyenlőség, ami persze sokszor csak egyformaságba nyilvánul meg, tehát a szocializmus is nyíltan hirdeti az egyenlőséget, és ez párba kerül a halakkal. Ugye a halak az pedig az önzetlen segítség. Csillagjegye is,
akkor már is itt vagyunk a szocializmusnál. Szűznek a népe, a szlávok is kiteljesednek, és Európa nagy részét uralni fogják így vagy úgy. 2000-től érzem úgy, hogy megmenekültünk, ekkor elindul a vízöntőkor, hogy miért van egy korszak, mikor mi határozza meg, hogy melyik korszak van, ezt most én hirtelen nem tudom megmondani, de biztos, hogy nem az egymástól több száz vagy több ezer fényévre lévő csillagok beszélnek össze, hogy viselkedjünk úgy, mint egy vízöntő, hogy megfeleljünk a földlakók igényeinek. Tehát biztos, hogy nem a csillagokból jövő sugárzás határozza ezt meg. Mi a jellemző a vízöntő korra? Ez a vízöntő, ez a virtuális kor. A vízöntő jelképe volt János evangélista látomásaiban is egy angyal. Tehát nincsen fizikai teste, nem protonokból épül föl. És ez a vízöntőnek a lényege. Ez a látszatvilág. Ez körülbelül akkor indult el, 1900 környékén, amikor a rádióhullámokat elkezdték használni. De csak 2000-ben vette át az uralmat a halakkortól. Itt már a pénz nem protonos, hanem virtuális. Ott van a bankkártya, lecsippantjuk a vásárlásnál, és így megy. Tehát nem tudjuk megfogni, lemérni a pénzt. Nyilván a szűz korszak, a halakkornak, ugye amikor a szűz is uralkodóvá vált, már a pénz változáson ment át, és címletek, számok kerültek a pénzre, most pedig már a pénznek eltűnt a fizikai súlya is. Ugyanakkor a látszatvilágnak vannak veszélye is, mert az emberek élnek a számítógépen, főleg én fiatalokat tanítok, és egyszerűen a virtuális világban élik ki magukat. Lassan már el fogunk odaérni, az még lehet, hogy pár száz év, hogy az ember nem tudja a különbséget a valóság és a virtualitás között. Tehát sokkal könnyebbé, sokkal légiesebbé válik a világ, ugye az építőanyagoknál ezt már meg is lehet figyelni, hogy sokkal könnyebbek, már száraz építészet van, stb. Levegő, légnemű üzemanyagok is kezdik átvenni a folyékony üzemanyagoktól a szerepet, mint ahogy a folyékony élvezeti cikkek helyett is már légnemű élvezeti cikkek kezdenek a fiatalok körében terjedni. A vízöntő kornak az első harmada mérleg, ezt úgy is mondhatnám, hogy a majomkor sárkány harmadát éljük, és ennek megfelelően Kína meg is erősödött. Kína, a világhatalom, csak mondjuk nem él vele annyira vissza, mint más. Európában megerősödik nagyon Németország, mégpedig a nyugati fele. Tehát most már a németeknek a mérleg fele irányít, és nem pedig a keleti, tehát nem Poroszország itt a nyerő. Mérleg tulajdonságok váltak meghatározóvá. Közép-Európában, tehát a volt keleti blokkban is van egy ország, amely 2000-től gazdaságilag is, társadalmilag is sikeres, ez pedig Lengyelország. Tehát a szintén mérleg Lengyelország, ugye a németekkel nagyon hasonlít a címerük egymásra. Ezek az országok sikeresek. Magyarországról én úgy látom, hogy lement 2000-ben a teher, túléltük a halak kort, 2000 év, ami nem kis teljesítmény, tekintve, hogy a csodált Egyiptom, mint a régi Egyiptom, egy ellenséges világkorszakot nem bír túlélni, hogy amikor már eljött volna a halakkor Skorpió harmada, nem tudott egyszerűen föltámadni. Egyiptom nem tudta túlélni, mi túléltük. Példaként tudnám említeni a zsidóságot, bakjegyű zsidóság túlélte a Kos kort, majd utána elég szép pozíciókat foglal el azóta is a világban. Nekünk is ez lehetne a követendő példa. Elképzelhető, hogy majd csak a következő korszakban fogunk nagyot alkotni, ez a vízöntőkor ikrek harmadában, ugyanis az emberiség ekkor már teljesen el fog butulni, teljesen el fog patkányosodni, és hogyha mi addigra meg tudunk maradni nyilas csillagjegyben, és miért ne tudnánk, akkor eljön a mi időnk, ez szerintem a varázsigék korszaka lesz. Nem tudni, hogy meddig tart a vízöntőkor. Van olyan kutató, aki azt mondja, hogy egyszerűen nincs is ilyen, hogy vízöntőkor, hanem a halak kor után egyből jön a bakkor. Most én nem tudom megítélni, minden esetre úgy kellene viselkednünk, hogy megfeleljünk a korszellem. Mit értek ez alatt? Egy a mérlegre
mérlegre jellemző mérlegelés. Nem akar hozni szélsőséges döntést. Tehát arany középutat meg. Azok a népek, amelyek az arany középutat keresik, vagy találják, azok most sikeresek. Mit kellene tenni Magyarországon? A mandátumokat úgy kellene elosztani, hogy az emberek, választópolgárok akaratának megfelelő legyen. Tehát ne legyen az, hogy 44%-kal valaki parlament kétharmadát ural. Másik elosztás, pénzt máshogy kellene elosztani. Egyes emberek kezében óriási vagyon, óriási jövedelem kerül az állam által, a jövedelem másik részén pedig hát a több ezer vagy több millió ember próbál meg osztozkodni. Tehát a pénzt is máshogy el kell osztani. Adókról ne is beszéljünk, ugye a magyar adórendszer az kilóg az átlagból. Megint nem vagyunk korszerűek, mert nem arany középutat keressük, hanem kilógunk, és általában a rosszabbik irányba, tehát a magasabb adók fele lógunk ki. Munkát is el kellene osztani, és ez nagyon fontos, mert erre nem nagyon esik szó. Aki dolgozik, az naponta 10-12 órát lehoz, hetente 60-70 órát is, a másik embereknek nincsen munkája. El kellene osztani a munkát is egyenlően vagy igazságosan, és egy harmadik problémát is generál, egy negyedik problémát, ez a munka egyenlőtlen elosztása, a népességfogyás, hogy az egyik az azért nem vállal gyereket, mert nincs munkája, a másik az azért nem vállal egy-két gyereknél többet, mondván, hogy a férje állandóan dolgozik reggeltől estig, nem tud neki segíteni. Bevándorló. Ez egy természetes folyamat is részben, hogy jönnek elnéptelenedő területre onnan, ahol népesség sokasodás van. Itt van két véglet, egyik azt mondja, hogy mindenkit fogadjunk be, a másik azt mondja, hogy senkit ne fogadjunk. Itt is kellene valami arany középút, főleg azok az emberek, akiknek a 100. őse még magyarul beszélt, tehát még a koskorban, Közép-Ázsiában velünk együtt élt, tehát magyarul a hunok leszármazottai, akik ma úgynevezett altái nyelveken beszélnek. Ezek most már nem mondom, hogy ide kell hívni, mert jönnek ők Afganisztánból, meg Pakisztánból. Ezeket az embereket megszűrni, hogy melyik az, amelyik hajlandó elhagyni a muszlim hitet, vagy nem fontos neki. Nyilván vannak olyan emberek is, akik a muszlimok elől menekülnek. Altái nyelveken beszélőket egy nyelvtanfolyamra beíratni, ugye a magyar nekik elég könnyen fog menni, tekintve, hogy hát ragozó nyelv mind a kettő. Őket beolvasztani a magyarságba, hanem velük megerősödni. Emlékszünk a szürke lovas mesére, ott is a szürke ló úgy lett sikeres, hogy egy párt talált, miután már halottnak vélték. Tehát ez a mi föltámadásunknak egy kulcsa lenne. Még az étkezési szokásokhoz is van némi közel csillagjegyeknek. Ugye véget ért a halakkor szűz csillagjegyet ennyire fölerősítette, nem kellene mostanában annyi gabonát ennünk. Most nem akarok itt kitérni, hogy itt miféle nyomelem maradt a 60 éves nagyüzemi gazdálkodás, és hát az ebből fakadó műtrágyázások és istálótrágyázások hiánya miatt, de lényeg az, hogy ennek a gabonáknak már sok beltartalma nincsen. Mérleg korszak. Ez a rák és a bak csillagjegyre veszélyes. Lehet, hogy azt mondja valaki, hogy hát teli van muszlimmal, a világban egyre többen vannak. Igen, hát így szokott ezzel a nagyobb pusztulások előtt, hogy először föl kell szaporítani a népet, hogy tudjon a halál aratni. Úgy látom, hogy pár évtizeden belül itt már bekövetkeznek ezek a említett pusztulások, ezért óvnák mindenkit attól, hogy itt muszlim bázisokat építsenek ki a Kárpát-medencében, ne ráncsanak minket a pusztulásba. Tehát se a baknépek, se a ráknépek, ezektől egyszerűen el kell határolódnunk. Túléltünk egy ellenséges kort. Ez nem sok népnek sikerült, most már végre a saját kezükbe vehetjük a sorsunkat, föl tudunk támadni, újra meg kellene tanulnunk nyilas módjára viselkedni, igás lovakból táltosokká váljunk. Végére hagytam még egy dolgot. Hát ha van nagy világirodalmi mű, akkor az Madács Imrétől az ember tragédiája. Ebben az emberiség drámában is Madács használja az általam is felvázolt történelmi koroknak, korszakoknak a felosztását. Igaz, ő egy korral eltolja az egészet, halakkor, skorpió korszak, az ókori Egyiptom, és így tovább, de jelez a vízöntő kor mérleg harmadára. Tehát a mi korunkra, ugye ez Bizánc. Bizáncban az egyik probléma az, hogy nincsen arany középút, mondja Tancred. A nő az vagy ringyó, vagy pedig apáca. A másik, ami ennél égetőbb,
vallásháborúknak a veszélye. Ugye Bizáncban egy I betű miatt ölik egymást az emberek, és így üzen nekünk Madács is, hogy vigyázat, ez a vízöntőkor mérleg harmada a vallásháborúkról fog szólni, amelyből tudva ezeket az információkat mi jó eséllyel ki fogunk maradni. Ez közelebb vihet bennünket a feltámadáshoz.